98-ban kezdődött, azzal, hogy így 2-t láttam. És egyszer csak lezsibbant a jobb lábam medencétől lefelé. Vizsgálgattak. Villódzó fény, meg kattogó lámpa, meg volt minden, aminek lennie kell. Extra pénzért hamar bejutottam az MRI-be. És az első nővérke, aki bejött, az benyitott és kérdezte, hogy maga a szklerózis multiplexes? Mindenkinél tök máshogy jön ki. Nálam ez ilyen szép lassan romló stádiumba ment át. Megy ez. Minden nap 1 méterrel kevesebb ment. Aztán most már csak centikben mérem. Van az 5 fajta szúrós, meg az egyfajta, amit ugye injekció, egyfajta szájon bevevős, és az egyiknél 2 havonta kell májfunkciót nézni, a másiknál a hajat hullik, a harmadiknál kiütéses leszel, szóval hogy mondtam, hogy hát ez elég nehéz ezek közül a dolgok közül dönteni, úgyhogy köszönöm, jól vagyok. Most csak olyan gyógyszerek vannak, ami lassítja a folyamatot. Teljesen bizonytalan a végkimenetele, és bizonytalan a következő 1 év, 10 év. 16 éve hallgatom ezt, hogy 5 éven belül megvan az ellenszer, nem az ellenszer, hanem a gyógymód. Ha azt csinálod, akkor lehet, hogy ez lesz, de nem biztos, ha azt csinálod, lehet, hogy az lesz, de nem biztos, és akkor csinálj, mit akarsz, mert a te életed. Az esem az nekem gyakorlatilag fenekestül fordította fel az életemet. Hát én rajta voltam egy sinen, egy pályán, ez volt a jogi pálya. Nem szerettem, nem érdekelt, nem voltam benne jó, de az első perctől kezdve, amikor elolvastam azt az egy mondatot, hogy az autoimmun az arról szól, hogy az én saját szervezetem saját maga ellen fordul, akkor azonnal jött a villanás, hogy de hát akkor valahol lehet, hogy ennek a megoldását sem kívülről kéne keresnem, hanem magamban. A másik villanás meg az volt, hogy helyette jöjjön akkor valami egészen más, valami olyan, ami felhozza egy kicsit az energetikádat, az izmaidat, és mellette még az idegrendszerre is jó hatással. Mondjuk ez tök érdekes, és sose foglalkoztam vele, soha nem olvastam róla, de valahogy bennem ez a kép alakult ki a jogáról. Gyerekkoromban óriási álmom volt, hogy pilóta legyek. Ezt persze nem vettem komolyan sosem, és így utólag visszagondolva, inkább azt mondom, hogy de jó, hogy nem lettem az, mert ugye akkor nem folytathatnám. Nem, megéheztél. Aztán ugye adódott a családi vállalkozás, amit vinni kell. Most nyilván fizikailag én tudom a legkevésbé vinni, de a szellemileg viszont lehet vinni a dolgokat. Szenved a hóhér. Tehát én nem. Ez van, akkor ez van. Ha olyan betegségem lenne, amivel nem tudnék megenni egy jó sztéket, szerintem én sokkal rosszabbul élném meg, mint hogy nem tudok átmenni a Spárba. Ennyi, és a Ferrari beízítva. Megyünk kajálni? Tulajdonképpen minden megoldható, legfeljebb kicsit kalandosabban, de hát az meg azért jó megkalandos. Mindig így van, Szicska? Nem, ez a normális sebesség. Ezt figyelj! Tudod, milyen finom? Osztriga, imádom. Mindenkinek megvan a maga keresztje, aztán azzal próbál meg együtt élni. Hogyha az én történetem az majd úgy íródik, hogy az állapotom rosszabbodik, és adott esetben kerekesszébe kerülök, akkor lehet, hogy az én életem lesz majd a minta azoknak, akik már ott vannak, és akkor majd őket fogom tudni segíteni a pozitivizmusomat. Tehát én nem vagyok ettől kétségbeesve, egyáltalán. Nem zárom ki, nem dugom homokba a fejem, nem mondom, hogy ez nem fog megtörténni, egyszerűen nem zavar, ha meg fog történni. Hogyha az én életemben ez elkövetkezik, annak oka van.